Walter József a vendégünk, a Magyar Nemzeti Cirkusz igazgatója, állítólag a legfiatalabb cirkusz igazgató a világon. Szia! Szervusztok, jó reggelt kívánok! Igen, jelenleg én vagyok a legfiatalabb cirkusz igazgató, ugye a Magyar Nemzeti Cirkusznak az igazgatója vagyok, és hát ez már szinte hagyomány, már lassan 5 éve, hogy itt kezdjük a nyarat mindig nálatok. Ma lesz a premier előadásunk Balatonlellén, és ez egy hagyomány, hogy eljövünk mindig hozzátok egy kis bemutatóval. De előtte a kedves nézőket is valami fajta óriási parádival várjátok majd ott Lelle utcáin. Pontosan délután 3 órától indul egy fergeteges cirkuszi parádé, ahol a Nemzeti Cirkusz zenekara, a teljes társulat, az elefántok, az összes állat, és egy kis bemutatót fogunk tartani a Balatonparton, és este 8 órakor pedig premierünk lesz. Ugye új életre kell ez a cirkusz. Hogyan készültök az idei évadra? Vannak esetleg olyan új produkciók, amiket tavaly nem láthattak a nézők, de idén már igen? Igen, pontosan, tehát egy vadonatúj műsorral készülünk. Ahogy láthatjátok, itt van az aranybóhozdi, amit hát igen. Januárban sikerült megnyernünk, ezért a műsorunknak is a címe az, hogy Aranybóhóc a porondon, tehát a díjnyertes produkciókat is láthatja a közönség, és egy fergeteges 2,5 órás műsort. Amire kint, ugye mondhatnánk, hogy akkor érténképpen a Richter család Magyarországon a legnagyobb bohóc gyűjtő, hiszen még édesapádnak és ugye bátyádnak is megvan, most már neked is egészen elképesztő. Ugye én láttam a budapesti első helyszínen a turné ugye bemutatót, hogy mi lesz idén ez, és benne van, igaz, hogy most ilyen motorosnak vagy öltözve, de egy csodálatos lovas akrobata szám van, ugye feleségeddel két ló hátán egyensúlyozod őt, ezt is láthatják a nézők, és az állatkaruszelt is. Pontosan a világ legnagyobb egzotikus állatprodukcióját, ahol 32 állat látható egyszerre a porondon, tehát elefántok, zsiráfok, kupostevék, zebrák együtt, és a magyar lovas akrobata számot is láthatja a közönség, ahol ugye a lovak hátán szaltózunk egyik lóról a másik lónak a hátára, és közben ugye itt csapatot tagjait igen, látom a Richter csoport. Tehát, hogy én ilyen tátott szájjal figyelem, hogy mi megy mögöttem, és nagyon nehezen esik kérdéseket feltenni, mert úgy néha ilyen nézővé változom. Don Christian. Hi, good morning, how are you? Perfect, azt mondja, nagyon jól van, ő pedig ugye kolompszámmal készül ezzel, és nézőt is hív fel a színpadra. Pontosan, bocsánat, porondra. Bevonja a nézőket is a műsor számába, ugye a komikusunk a két órán keresztül, ő egy kicsit így a házigazdája a műsorunknak. És ahogy láthatjátok, itt készülődnek az artistáink is. Ő egyébként, aki pókembernek van felöltözve, ő egyébként egy félelmetes levegő számot mutat ő be. Ő a Super Silva Junior. Super Silva, pontosan, tehát ő biztonsági... Mintha nem hatna rá a gravitáció, pontosan, fejjel lefele mozog. Egyszerűen nincs félelemérzete, tehát 8-10 méter magasságban egyik trapézról a másikra ugrál, tehát valóban mi is félünk minden nap ezt a produkciót végignézni, megmondom őszintén. Egyébként, hogyha valaki beleszületik egy ilyen nagymúltú cirkusz családba, akkor lehet ettől szabadulni, vagy egyszerűen megfertőződik ezzel az ember, és egészen biztosan, hogy a családi hagyományokat fogja folytatni. Hát általában ugye a nagy családokban követik a hagyományokat, de ez nincs leírva papírra, tehát nem kötelező. Te is elindultál a tenisz felé, nem? Pontosan, tehát megvolt a választási lehetőség, én versenyszerűen teniszeztem, de valahogy mégis visszatértem a cirkusz porondjára. Azt szokták mondani, hogy akinek a forgács a talpára ragad, az nem tudja onnan levakarni. De ismersz olyat, aki le tudta? Nem. Nem nagyon. Igen. Tehát akkor nem szükségszerű, de azért inkább az. Igen. De hát ugye neked is van már tapasztalatod nálunk, ugye voltál már fókákkal. Igen, úsztunk, igen, csodálatos volt. Igen. Te mi nagy is jó, a hogy fókákkal, Peti? Versenyt úsztam velük, szerinted ki nyert? Hát, szerintem te. Igen. Roppant érdekes, ugye említetted ezt a forgács, tehát akinek a forgács a talpára tapad, ez egyik kedvenc mondásod, és ha már beszéltünk a legnagyobb állatsereglőről, a karuszerről, a másik mondás, amit szoktál mondani, hiszen a gyerekek imádják és várják a bohócot, csak úgy, mint én kiskoromban. A másik az, hogy hitvallásod, hogy a cirkusz állat szám nélkül nem igazi. Oszlassuk el a kedves nézők esetleges félelmeit, előérzeteit. Én tudom, hogy itt az állatokkal való bánásmód egy másik fajta kapcsolatot jelent. Nem azok a borzasztó közösségi videók, ahol rátámadnak az idomára, mert előtte kegyetlenségnek voltak kitéve. Így van, ugye? Pontosan, ez nagyon jó, hogy feltetted ezt a kérdést, és ugye hát nagyon sokan azt gondolják, hogy az állatok rosszul vannak tartva a cirkuszban. De mi ezen dolgozunk a Nemzeti Cirkuszban.
cirkusszal már nagyon régóta, hogy bebizonyítsuk azt, hogy, hogy valóban a cirkuszban lehet jól tartani az állatokat. Folyamatosan nyílt napokat tartunk, be lehet jönni, meg lehet nézni a próbákat is, hogy hogyan dolgozunk az állatokkal. Tehát valóban a cirkusz egy helye, ahol az állatok is jól érezhetik magukat. És ahogy mondtad, a cirkusz, igazi tradicionális cirkusz állatok nélkül nincs. Tehát három alappillér van, az állatok, az akrobaták és a bohócok. És ennek a háromnak mindig szerepelnie kell a igazi cirkuszi produkcióban. Egyébként ugye szó van arról, hogy, hogy vannak helyek, ahol ugye be akarják tiltani ezeket az állatos számokat, azt titeket hogy érintene? Nagyon rosszul érintene, de hát ezek a díjak is azt bizonyítják, hogy valóban nagyon sok munkát fektetünk bele, hogy, hogy bebizonyítsuk azt, hogy, hogy van helye az állatoknak a cirkuszban. És én úgy gondolom, hogy Magyarországon ennek egy nagyon nagy tradíciója van, tekintettel a, ugye a Richter családra is, hogy említetted, hogy rengetegszer léptünk már fel. Úgyhogy itt, itt nem lesz ilyen probléma. Itt állatkerti körülményeket biztosítunk az állatok részére, úgyhogy mindenkit nagyon sok szeretettel várunk. Én tudom, és ezzel szeretem. Tehát egyébként látszik az együtt, a harmonikus együttműködésetekből is. Tudom, hogy idén az a cím, hogy aranybohóc a porondon, de ez nem zárja ki a tavalyi címet is, hogy igaz legyen idénre is, hogy világsztárok a porondon. Két mondatban még az itt lévő kollégákon kívül milyen sztár artistákkal várjátok a nézőket? A világhírű Gerling csoport, akik 8-10 méter magasságban kifeszített drótkötélen egy hetes piramist mutatnak. Egymásra állnak, pontosan, biztonsági öv nélkül. Ők egy dupla halálkerék produkciót is bemutatnak, amit egyébként a felvonuláson most 3 órakor is láthat a közönség a Balaton partján. Élő zenekarra készülünk, és hát szenzációs produkciókkal. Tehát én azt szoktam mondani, hogy a minőség nálunk garantált. Közben itt a bohócunk már egy kis muzsikát is előad. Oda megyek a mikrofonnal, hogy hallják. Oké, nézzük meg. Bravo! Bravo, legyen ez a lezárás. Nagyon-nagyon szépen köszönjük. Köszönjük szépen, bravo, kröngyecsülésünk, jó reggelt. Egy szemvillantás elszaladt a műsor első fele, de hátra van még a második felvonás, amelyben vitorlát bontunk, és megtudakoljuk, hogy a vitorlás közösség vezetőitől, hogy mennyire nehéz ez a sportág. Beugrik Géci Zoltán színész kollégánk, aki elsősorban arról beszél, hogy mivel járja a hátrányos helyzetű gyerekeket segítve az országot, valamint az érdeklődőket az 5. Látrányi Lekvár és Gyümölcs Fesztiválra is meginvitáljuk. Valamint érkezik egy ékszerkészítő is, aki üvegből és evőeszközökből alkot, úgyhogy ez szerintem igazán izgalmas lesz, és itt lesz a Honfoglaló című játék abszolút győztese, Boros Márton. Szóval ne ússzanak be túl messzire, jövünk. Dom Krisztián, please say welcome and hello. Welcome and hello. Hello. Jó napot!